A nevem Catherine Edwards. 41 Eves Vagiok, Mektanultam Elreiteni a Jelféniemt, Mielet at Saládi Esheje Fetelek Mékjobban Eshetérnek a Sezajívemet. A country club Mahagóni Padloja Vyšatý kreste a Kristálici Lárokat, Mikézben Kérilettem Zajlot a Húgom, Ema Próbavat Sorája. 200 vendék, divatrveséruhák Sabot Eleténi EK. A PSGS Poharak Vyšatý krestek a Melek Fénit. A nevetés Vishangzot a Boltí Vesmeniezeten. A 12 Astalnál ILTem. Nem at Saládi Astalnál, nem ázet Eskívej Astalnál, hanem távoli unokatestvérek készet, akik evekl ezelet elfelejtették a nevemet. Katie valahol itt van. Halotam Ema hangját a terem másik VGPL, mikézben homáliosan felém mutatott alenté Aniosának, Mrs. Wellingtonak. Se 2 čárkami. Nos, megpróbálja a legjobat. A hangjában lévé lenészes Olian Ismres volt, mint a legzés. Valójában 20 EVE. 20 EVE Vagiok ázet a néfer, aki nem tudta esesedni magát, aki egík állásból a másikba ugrálté, aki még mindig kereste a heljéte. Márióval a 40 éveiben. Simítotam a egisrý fekete ruhát, amit kifejezetten erre a hétvégére vetem. Semmi túlfeltíné, semmi, ami felkeltené a figyelmet vagi kérdéseket vetne fel. A megjelenésem a családom kérében a szándékos láthatatlan művészetévé válté. Nincs ékusem, ami kíváncsiságot keltetne, nincs olyan márkás ruha, ami nem illene a családom által rólam alkotott képbe, mi szerint állandóan KZDK. Catherine. Aniám hangja halacsot, ahogy ázet asztalomhoz kézeledett, Mosolia Ragioko eszmívy volt. Hát itt vagi, drágám. Épp most meséltem a Wellingtonéknek Ema eléléptetéséről senior partneré. Hát nem csodálatos. Végre ázet egyik lányom igazán elért valamit ázet életben. A szavak pontosan úgy hatottak, ahogy szántam. Bólintotam és mosolyogtam, majd felemeltem a PSGS poharamat egyik iskocintásra. Ema mindig is kivételes volt. Nos, nem lehetünk mindannyian nagy teljesítmények, folytatta anyám, nevetése úgy szenget, mint a terjedt évek. Néhányunk csak stabilabbé, megalapozottabbé. Természetesen abban is van érték. Mrs. Wellington, egy eszízthajú, gyengékkel borított ené, elérehajolt, olyan udvarias érdeklődéssel, amelyet általában a jótékonysági igék iránt tanúsítanak. Ez mivel foglalkozol, kedvesem? A kérdés, amelyet egész hétvégén kerélgettem, a kérdés, amely mindent felderítene, hektarú eszintén válaszolnék. A kormánynak dolgozom, mondtam egisrien. Milyen kedves. Melik osztálion. Mielőtt újra elterelhettem volna a témát, Ema megjelent mellettünk, Ragiokoen festve próbajelmezében. Egy lebeke krémszezejínyi ruha, amely valószínűleg többet ért, mint a legtöbb ember havi fizetése. Katie jól bajlikedett, ázet évek során sokeféle pozíciót teltett bí, mondta Ema, ez birtoklóan átkarolta Mrs. Wellington vállát. Ugie, Katie. Azt hiszem, ázet utolsó valami vámíginékusági pozíció volt. Vagi talán a belbiztonsági szolgálatnál. Szem tudom kevetni. A hazugság úgy fekít készítettünk, mint egy taposzóakna. Nem a vámhatóság, nem a belbiztonsági szolgálat, de elég kézzel ahhoz, hogy készébe, hektarú szezeikszéges, megfordíthassa. Úgy hangozzon, mint a végig kézzel állte volna ázet igazsághoz. Bonyolult, mondtam. Katie-vel minden bonyolult. Ema nevetett, a hangja éles volt, mint egy kéz.
Nadjon titokzatos a munkájával kapcsolatban. Viclédink, hogi valószínűleg valami titkos ígénéká. AZ EGSZ a stal felrobbant a nevetésztel. Megmaz Wellington is kuncogott a PSGS pohara megét. AZ nem len valami. Szezaolalt meg Ania. A mi kiszkétjenká megmenti a világot, de gondolom, valakinek el kell intéznie a papírmunkát a valódi ígénékeknek, nem. Újabbé nevetés. Éreztem, hogi a arkom felhefil. Nem a zavarmát, hanem AZ ismrész EGRZ-mát, ami akkor jelentkezik, amikor lenyelem a szavakat, amelyek mindent megváltoztatnának. Szavakat, amelyek 30 másodperc alatt megváltoztatnák. AZ EGSZ szalád hatalmi visonít. Elét elnézést kértem, kimentem a teraszra. A novemberi leveke átefúródott a ruhámon, de Accent megérte a hideget. A francia ajtón keresztül láttam Emmát, aki a készenszertéget szórakoztatta, kezei ellenken mozogtak, miközben egyre inkább elragadtatott hallgatóságának mesélte valamit. A Golden Girl, a sikertörténet, a lánya, aki mindenben helisen döntött. Elkerülve a témeget. Megfordultam, megláttam James Wellingtont, Emma velegényéte, aki kétszerese kávéval lépett ki a teraszra. Csak levegezni akartam, mondtam, hálásan elfogadtam a meleg begrét. James más volt, mint Emma szokásos típusai, szendeszebe, átgondolta be. Egy tengerészet gyalogos kapitáni, aki 3-szor szolgált Afganisztánban, mielőtt civil karriert kezdett a vállalati biztonsági szolgálatnál. Emma egy jótékonysági gálán találkozott vele, azonnal elragadta AZ egyen ruhája a háború történetei. Nem akart egyetlen színélni, tudott, mondta halkan, a mellettem lévő korlátnak delte. Tényleg? Hosszú pillanatig hallgatott, a gondozott kertre bámult. Elég régóta vagyok a szakmában ahhoz, hogy felismerjem, hektarú valaki többet rejteget, mint amennyit elárul. Valami a hangjában arra késztetett, hogy alaposabban megnézem. A semében volt valami szúli, ami abból fakadt, hogy olyan dolgokat látott, amiket nem lehetett nem látni. Hogy olyan döntéseket hozott, amelyek mások biztonságát szolgálták. Emma megemlítette, régóta dolgozol a kormánynak folytatta. A különböző ígének személyek soha nem beszéltek a részletekről. Nincs sok olyan részlet, amit érdemes lenne megosztani. Tapasztalatom szerint azok, akik ezt mondják, általában azok, akiknek a legérdekesebb történeteik vannak. A kávészcészezemet a korlátra tettem, kezeim kiszeremegtek, nem a hidegtől, hanem attól, hogy kimerítő volt fenntartani egy hazugságot, amely évről évre nehezebbé vált. James, óvatosan megkérdeztem, mit tennél, hektarú rájénél, hogy valaki, akire azt hitett, hogy ismeret, teljesen más, mint aminek mutatta magát. Attól függő ki az a valaki, mekkora a kílen beszél. Tegyék fel, hogy valaki, akit elutasítottál, akit átlagosnak vagy sikertelenek tartottál, kiderül, hogy tebe annál. Teljesen felem fordult, katonai tartása meg civil ruhában is nyilvánvaló volt. Valószínűleg elgondolkodnék, hogy meg miben tévedtem, biztosan megkérdezném, miért érezte százékséget annak, hogy elrejtse valódi enyét. Mielőtt válaszolhattam volna, a terasz ajtaja kinyílte, Emma kilépett, arcádból izgalom pirosította. Hát itt vagy, Katie. Mindent kihagis. James, a parancsnokot, most érkezett. Martinez ezredes, téged keres. James azonnal kigénesedett. Martinez ezredes itt van. Igen, azt mondta, hogy csak ma estere repülte ide Kvanikoból.
Hátnem aranios. Bentvan, es atitok zatos ne ferel kerdes. Ema nevetese kise eles volt. Ast montam neki, egi unalmas sezefecegi hivatalban dolgozol, papírokat tologatš. Meglepedetnek tint. James arcából elsálte a ver. Olian kifejezésel nézett rám, amit nem tudtam pontosan értelmezni. Zavar, kezedéte felismerés, valami a pánikhoz kezeli. Katie mondta lassan. Pontosan mit csinálsz a kormáninak? A kérdés kihívásként lógott a novemberi levegőben. A francia ajtón keresztül láttam egyen ruhás férfit, aki Aniámmal beszélgetett. Testartása egyértelműen katonai volt, viselkedése pedig magas rangra utalt. Martinez ezredes, egi neve, amit jól ismertem. Ema mondtam halkan, anélkül, hogy levetem volna a semem jamesrel. Talán vissza kellene menet. Miért? Mi bajotok van? Úgy néztek ki, mintha a selemet láttatok volna. Ema hangomban olyan tekinteli volt, amit ritkán használtam a családom körében. Mennyi bímost. Valami a hangomban végre adhatolt a bor által okozott kéden. Jamesre ez rám nézett, ázett este foliamán először megingott a magabiztossága. Oké, de nem maradjuk itt túl sokáig. Hamarosan kezdődik a KSZNT. Eltűnt az ajtóban, James T.S. engem egyetel hagiva a terasszon. Olyan intenzitással bámult rám, amit a kihallgató zobákból ez a helyzetértékelő megbeszélésekből ismertem. Martinez ezredes mondta lassan az FBI viselkedéselemző egészségének parancsnoka. Nem repül Virginiába próbávat szorákra. Hát nem tartom a sem kontaktust. Hát az egyik iginékének családja nem a vélegénie. A szavak robbanásrien hatottak ránk. James hátralépett, katonai kiképzéséhez hitetlenszertéggé készít verkedve. Te az FBI felígéle kilenleges iginéke vagi, Catherine Edwards, viselkedéselemző egészek. 15 éve vagyok az FBI-nál, 12 te a BAU-nál. A BAU-nál? A hangja alig hallható sutogász volt. Sorozatgyilkosok profilját készített. Olyan ígéken dolgozol, hogy Jézus Krisztus, Katie, te nem csak az FBI-nál vagi. Te az egyik elit egészek tagja vagi a szezefetségi bűnöltözésben. A legrosabbat vizsgálom az emberiségben, hogy másokni ugottan aludhassanak éjszaka. Ema pedig azt hiszi, hogy valami unalmas kormányzati állásban papírokat tologatsz. Ema azt hiszi, amit én engedtem neki hinni. James végigfutott a haján, fel alá járkálte a terassz élén. Miért? Miért titkolod ezt? Tudod, milyen tiszteletben tartana ez a család, hektarú tudnák. A kérdés mélyében érintette, mint szándékozta. Eszembe jutott a 20 évnyi családi esélyefetel, a 20 évnyi finom elutasítás és nem annyira finom esélyhaszonlítás, a 20 évnyi családi szalodásként való kezelés, miközben én ezzetó szerint nap mint nap életeket mentettem. Milyen tisztelet? Nevetem, de nem volt benne humor. James, ez a család a fizetés ez a társadalmi státus alapján méri a sikert. Azt gondolják, hogy kudarcot vallottam, mert nem BMW-t vezetek és nem mansionban lakom. Mit gondolsz, mit tennének, hektarú tudnák, hogy a gyilkosok elméjében teltem a napjaimat? Tudnák, hogy olyan bűntényeket láttam, amik évekig rémálmokat okoznának nekik, büszkék lennének rád. Tényleg? Vagy új módszereket találnának, hogy lebeszéljék. Új módszereket, hogy kevésbé fontosnak tűnjen, mint ema vállalati jogi praxis. Hosszú ideig csendben maradt, és láttam,
hogi nemček a valomásomat dolgosafel, hanem anak kevetke zménit is. Azokat a kevetke zméniekt, hogi kivagiok valojában, mit cipeltem egietil, ez hogi a meniasonia egeszet saládia hogian báent egiszezefecegi iginekel, mintehe ajotékonisági esetlen. Holnap les ázet eskívé, mondta végül. Igen, Martinez ezredes ma este itt van. Igen, ema egeszet kajterjet saládia itt van. Aniát barátai, a társaságiker, amelire olian bízke, mindenki, aki valaha iskiksinek eresztette veled magát. Bólintotam, megértve, amit nem mondott ki. Holnap más lesz. Holnap kiderül ázet igazság. Végül mindig kiderül. James, mondtam óvatosan. Felkészülte el arra, hogi új szaládot rájöjjön, hogi legnagyobbet szalodászuk valójában legnagyobbé sikeríká. Hosszú pillanatig nézett rám, majede elmosolyodott. Ez volt ázet else eszinte mosoly, amit tele láttam ázet egészet hét végén. Edwards iginéká, mondta. Azt hiszem, a holnap nagyon érdekes lesz. Ázet eszkívétékeletes volt. Ema ragiogot a terveszei ruhájában. A templom tele volt fehérószákkal ez araniféniben úszott, ez 200 vendég nézte megfelelő tiszteletl, a hogi usedvěma čárkami ez James eskítetek egymásnak. A harmadik sorban éltem a tágabét szaláddal, egymásik gondosan kiválasztott ruhában, amely serény anyagi helyzetre eszkiléne jelentéségre utalt. A country kluban tartott fogadás ugyanolyan hibátlan volt. A vacora eszeménytelenül zajlott. A beszélgetésen folit, ema pedig elveszte, hogi mindenki figyelmének középpontjában áll. A kijelölte asztalomtól figyeltem, a hogi tapasztalt politikusként járta a termet, gyakorlott eleganciával fogadva ázet gratulációkat és a bókokat. A készezéntéka alatt változott meg minden. James a főasztalnál állt, mikrofonnal a kezében, jóképűen és magabiztosan, kék egyenruhájában. Megkészezente a vendégeknek, hogi eljöttek, dicsérte ema szépségét és intelligenciáját, és megélhetően besélte arról, hogi a legkevésbé várt pillanatban találta meg a serelmet. Mielőtt továbbé folytatnám, mondta, ez a seme a terem másik végében rám esett, szeretnék megkészezni valakinek, aki hihetetlenül fontos volt számomra ebben ázet egészet folyamatban. Valakinek, aki megmutatta nekem, mi ázet igazi ereje, mit jelent a szendeszmelteóság, és mi ázet igazi ára annak, hektarú ázet ember hazáját szolgálja. A témekben morajláz haladszott. Ema zavartan nézett Keril, mintha a megpróbálná kitalálni, kire utalhat. A legtöbben tudjátok, hogi 8 évet töltöttem a tengerészet gyalogságnál. Büszke vagyok erre a szolgálatra, amely formálta azt, aki ma vagyok. De ezen a hétvégén megtanultam, hogi a katonai szolgálat sokeféle formát élthet, és a legfontosabb csatákat azok vívják, akik soha nem beszélhetnek győzelmeikről. A szezéivem hevesen dobogni kezdett. Ázet asztalfénél ema arckifejezése a zavartól valami riasztó felé fordult. Szeretném megkérni a parancsnokomat, hogi mondja néhány szót. Martinez ezredes csatlakozna hozzám. A terem elcsendesedett, amikor Martinez ezredes felállt a hátsó asztalától. Kiváló megjelenésű, 60 évkörüli férfi volt. Egyenruhája makulátlan volt, tartása évtizedeknyi tekintélyt sugalt. Ahogy a terem elejére sétált, láttam, hogy a vendégek szutognak, próbálják beazonosítani, és azon tűnődnek, miért van egy magasrangú katonatiszt ezen a bizonyos eszkívén. Készezéném, Wellington kapitáni, mondta Martinez ezredes, miközben megfogta a mikrofont. Hangjában olyan termésítés tekintély volt,
Ameli AZ elet halál helizetek ben emberek vezetésépel fakat. Ma este egi nagyon konkrét okból repültem ide kvantikóból. Semélisen akartam tisztelegni valaki elett, aki AZ elmúlté 15 évet úgitelteette, hogi olyan módon szolgálté ezt AZ országot, amit a legtöbb ember soha nem fog megérteni vagy értékelni. A terem most teljesen csendes volt. Meg a pincérek is megálltak. HLGMS uraim, szeretném bemutatni Catherine Edwards felígélé kileenleges ígéneket, AZ FBI viselkedéselemző egészségének tagját. A szavak fizikai erre felhatottak a teremre. A boltozatos menyezetről visszhangzott a lélegzetvétel. A fejek AZ-en asztalom felé fordultak. Láttam, ahogy Emma arka elszápadt. Láttam, ahogy anyám pezgés poharakig szúszik ideges ujjai készül. Lassan felálltam. Edwards ígénéka, folytatta Martinez ezredes, karrierje során Amerika legveselősebb bűnöseit, sorozatgyilkosokat, terroristákat, gyermekeket zaklató ragadozókat éltezte. Számtalan életet mentett meg, kimondhatatlan tragédiákat eleszett meg, ez mindezt elismerés ez hírverésnél éltette. Összedvěma čárkami AZ egyik legelismertebb ígénéka a szezefetségi bűnöltözésben. Ez megtiszteltetés számomra, hogi kollégámnak nevezetem. Az zoba forogni kezdett kéri lettem. Láttam AZ arkokat a témekben, rokonokat, akik elutasítottak, családi barátokat, akik megaláztak, Emma új rokonait, akik sikertelenné férként írtak le. Minden ilyen szokban, hitetlenkedve és lassan megértve bámultak rám. Edwards ígénéka, mondta Martinez ezredes, ez kezet nyújtott felem. Lenek szezeives elére jönni. Olyan lábakon, amelyek minteha a máshoz tartoznának, a terem elejére sétáltam. A témek szezét nyílté, mint a víz, ez minden sem engem kevetett. Amikor elértem a főasztalt, Martinez ezredes átadta nekem a mikrofont. 200 arkra néztem. Arkokra, amelyek egész életemben ismertek. Arkokra, amelyek eddig soha nem láttak igazán. Emma a főasztalról nézett rám egy olyan kifejezéssel, amelyet meg soha nem láttam. Kista, Cezaírénél Kylie megedében ez keveredett valami olyasmivel, ami talán félelem volt. Tudom, hogy ez váratlan, mondtam, hangom nyugodt volt, bár a melkasomban zaír zavardulté. Tudom, hogy sokan most zavarban vannak. 20 éven át hagitam, hogy ez a celát azt higgie, hogy csalódást okoztam, hogy én vagyok AZ a néfer, aki nem tudta eserázni magát, aki állást váltott állás után, aki soha nem ért el semmit. Megtaláltam anyámat a témekben. Mozdulatlanul élte, arcát elszápadt, kezei enyhén remegtek. AZ igazság AZ, hogy 15 évet teltettem AZ FBI-nál. Olyan ígéken dolgoztam, amelyek dokumentumfilmekben is szerepeltek, olyan nyomozásokban tanácsadóként vettem részt, amelyek országszerte életeket mentettek. Ez olyan ígénekeket képeztem ki, akik később saját egészségeket vezetek. Fontos munkát végeztem, munkát, amely változást hozott, munkát, amely valami nálam nagyobb célt szolgálté. Hangom erősebbre, magabiztosabbá válté. Ez volt AZ igazi nem AZ ale értékelődött változat, amelyet a családi esélyfeltételeken mutattam. Nem azért titkoltam el ezt elélet, mert szezegéltem a munkámat, hanem mert fáradt voltam attól, hogy lebeszéljenek, hogy minimalizálják AZ eredményemet, hogy megkértéjelezzék a döntéseimet, hogy AZ értékeimet olyan mércével mérjék, amelynek semmi köze sincs ahhoz, amit csinálok. Közvetlenül Emmára néztem, AZ eszkívei szminkje nem tudta elejteni, hogy úgy nézett ki, mintha a beteg lenne.
Ma ema napjavan, folitatam, sinten erileekaa neki. Sikeres karriert epítet, megtalálta a serelmet, megérdemli, hogi inepeljék. De nem fogom továbbé úgitenni, mint se 2 čárkami sikere fontosabélen enyémnél, vagi mint a munkám valahogi kevésbélen értékes, mert nem jár vele sarokiroda vállalati fizetés. Az zobatelje sendes volt. Halotam a sarokban álló nagyapám órájának ketégészét. Halotam valakinek ideges lélegzetvételét. Halotam a kinti forgalom távoli zaját. Gyilkosokat kevetek nyomon, mondtam egisrien. Belelátok a fejükbe, megértem a motivációikat, segítek elfogni őket, mielőtt meg több embert bántanának. Éjszakákat teltettem ébren, olyan bínigi helisíneket tanulmányozva, amelyek rémálmokat okoznának bárkinek. Kikérdeztem ragadozókat, elemeztem bizonyítékokat, segítettem igazságot szolgáltatni azoknak a családoknak, akik azt hitték, soha nem fogják megkapni. Visszadtam a mikrofont Martinez ezredesnek, meg egész végignéztem a készenzertégen. Ema arcát kéniek borították. Nem tudtam megmondani, hogy szegélyen, szokvagi valami más mát. Aniám úgy nézett rám, mint a idegen lennék. Mas Wellington úgy nézett ki, mint a újraértékelné mindazt, amit a világról tudni vel. Gratulálok az eszkívédehez, Emma, mondtam halkan. Minden jót kívánok neked jamesnek. Aztán kiléptem a country klubból a novemberi éjszakába. 20 perccel később a zállodai szobámban éltem, amikor kopogtak az ajtón. Kinyitottam, jamesre vagi esetlek Martinez ezredesre számítottam, de helyette Emma állt a folyosón, meg mindig eszkívei ruhában, elmosódott sminkle eszkiszékócos hajjal. Bemehetek? Kérdezte. Felreáltam, beengedtem. Az ablakhoz sétálté, hosszú pillanatig ott állte, a város felét nézte. FBI, mondta végül. FBI, viselkedéselemző egészek. Ez olyan, mint a Criminal Minds. Ez az elit egészek. Ez a valódi változat. Igen. Felem fordult, láttam, hogy jobban sírt, mint gondoltam. A sempila spirálja szíkokat hagyott az arcán, gondosan megfeszülte haja vállára hullott. Miért nem mondtad el? Ez volt a kérdés, amire számítottam, de valahogy mégis úgy hatott, mint egy ítés a melkasomra. Mikor? Kérdeztem. Amikor bemutatál az egyetemi barátaidnak, mint a néferedet, aki nem tudja, mit akar kezdeni az életével. Amikor James Szezeileinek azt mondtad, hogy egy kilátástalan kormányi hivatalban dolgozom. Amikor a 12, asztalhoz éltetel az unokatestvérek késze, akik nem emlékeznek a nevemre. Nem ezt akartam. De igen. Hangom nyugodt volt, de határozott. Emma, 20 éven át szegéltél engem. 20 éven át úgy bántál velem, mint a család kudarcával. Miért osztanám meg életem legfontosabb részét valakivel, aki már eltentette, hogy nem érdemlem meg a tiszteletét? Leélte az ablak melletti szezekre, eszkívei ruhája kérilét terelte el, mint kiemelét tésín. Nem tudtam, suttogta. Nem akartad tudni. Az nem ugyanaz. Ani alkalommal mondtad, hogy a munkád bonyolult, nem beszélhetsz róla. Ani alkalommal úgy döntöttél, hogy ez azt jelenti, hogy kifogásokat keresek, mert nem vagyok elég sikeres. Hosszú ideig csendben volt, a térdén síkulcsolt kezeit bámulta. Tudod, mit mondott Ania, amikor 10 éves voltam? Kérdezte végül.
Ást monta, hogi nekem kiileen legesnek kellenem, mert pótolnom kell ást, hogi van egi néferem, aki valószínűleg soha nem fogja elérni a sikert. A szavak úgy hatottak rám, mint egi fizikai ítéz. Gyanítottam, egészet életemben éreztem a szalodásuk szúliát, de halani a megrészítést mégis megrázó volt. Tévedett folytatta Emma, hangja elcsuklott. Nagyon tévedett, ez én hittem neki. Ázet egészet identitásomat arra építettem, hogy én legyek a sikeres, aki büszke felteszi a családot, ez soha nem kérdőjeleztem meg, hogy ez félre veled semben, Emma. Ne, hadd fejezem be. Felnézett rám, kények szorogtak le Ázet arcán. Te életeket mentes. Ezzel szerint életeket mentes. Én pedig szerződéseket írok vállalati fúziókhoz. Segítek a gazdagoknak meg gazdagabbá válni. Ez valahogy megéreztem magam, hogy ez fontosabb, mint amit te csinálsz. Leéltem Ázet ágis élére, hirtelen kimerülten. 20 évig hordoztam a titkot, 20 évig úgy bántak velem, mint egy szalodásszal, miközben olyan munkát végeztem, ami fontosabb volt, mint a legtöbb ember el tudná képzelni. Nem kell, hogy lebeszélt a teljesítményedet, mondtam halkan. Csak azt akartam, hogy ne becsmérelt Ázet enyémet. Hány embert mentettél meg? A kérdés váratlanul ért. Mi? Hány életet mentettél meg? Hány család kapott igazságot a munkádnak kezden hetén? Elgondolkodtam rajta. Komolyan elgondolkodtam rajta. Azok Ázet ígék, amelyek mát nem tudtam aludni, a nyomozások, amelyek hónapokat vetek el Ázet életemből, azok a pillanatok, amikor a Kirakóes darabjai végre a helyükre kerültek, ez elvezetek minket valakihez, aki soha többé nem fog bántani senkit. Nem tudom, mondtam őszintén. Többé tucat közvetlenül, talán többé 100 hektárú belesámítjuk azokat Ázet ígékt, amelyekre a munkám hatással volt, vagy azokat Ázet ígénékeket, akiket kiképeztem. Emma lehunita a szemét, ez új kények szorogtak le Ázet arcán. Ez én 20 évet teltettem azzal, hogy éreztettem veled, hogy nem vagy elég jó. Néhány percig csendben élteink. Kintről hallottam a város hangjait, a forgalmat, a távoli zenét, Ázet emberek mindennapi életének szokásos hangjait, akik biztonságban élnek, mert olyanok, mint én, olyan munkát végeznek, amire nekik soha nem kell gondolniuk. Nem tudom visat csinálni, mondta végül Emma. Nem tudom visat csinálni azt a 20 évet, amikor 1000 néfer voltam. Nem azt kérem, hogy csinált visa. Azt kérem, hogy a jövőben másképp néz rám. Bólintott, ez a kézfejével megterelte a szemét. James tudta, ugye. Ezért nézett ki olyan megedében tegnap este a teraszon. Rájött. Katonai kiképzés. Azt hiszem, felismerte a jeleket, hogy valaki többet hordoz magában, mint amennyit mutat. Díhes rám. Szalodni fog abban, ahogy Ázet új családja bánt Ázet új szogornéjével. Van egy kílen beszék. Emma nevetett, de ez egy teretlen volt. Istenem, Katie, te nem csak FBI ginéka vagy. Te magasrangú FBI ginéka vagy. Te vagy Ázet a semeli, akire a többi ginéka felnéz. Én mindig is Ázet a semeli voltam, aki vagyok. Csak te nem láttad. Lassan felállte, eszkívei ruhája szuhogott kerülette. Vissza kell mennem. Ázet emberek csodálkozni fognak, hogy hol vagyok. Emma, mondtam, amikor a kilinc feléni úelte. Visszafordult hozzám.
Nem akarom továbbé rejtegetni, ki vagyok. Unom, hogi keveszebbnek magam, mint ami vagyok. Bólintott, megértve, arcvonászai elárulták. Én sem akarom, hogi továbbé rejtegeszede. Miután elment, lejeltem ázet ablakhoz, és néztem a város fényét. Holnap visszamegiek Quanticóba, visszamegiek a munkámhoz, visszamegiek ához a munkához, ameli meghatározta felnőtt életemet oly módon, amit a családom csak most kezdett megérteni. De ma este valami alapvető változás történt. A titok, amely 20 éve nyomott a vállamon, végre kiderült, és már nem kell egétől cipelnem. A telefonom cerkét, James üzenetet küldött. Készzenem, amit tesel, és készzenem, hogi végre megmutatott nekünk, ki is vagy valójában. Mosolyogtam, és visszaszóltam, készzenem, hogi gondoskodtál róla, hogi ázet igazság kiderüljen, mert ázet igazság végül mindig kiderül. Feljön a felsőjenre. Elismerést követel, ez mindent megváltoztat maga után. 2 évtizedet teltettem azzal, hogi azok alábecsültek, akiknek a legjobban kellett volna ismerniük. De tebe soha nem fognak alábecsülni.